Tehát, hogyha van egy reakció, akkor a kérdés, hogy ugye menjek-e klinikai szakpszichológushoz, mert hülyén reagáltam, vagy ne. Én azt mondom, hogy ne. Első körben. Leállt az előbb, de most újraindítva, tehát hogyha van egy sikítasz mondjuk, ez egy teljesen egy ijedelmi reakció, ott van az oroszlán, és megijedtél tőle, hogy úristen, és úgy reagálsz, ahogy nem szoktál, tehát váratlan módon, pánik szituációban, ez egy reális megélés. Megijedtél valamitől. És a baj ott van a világban, hogyha valaki nem látja, hogy ott van egy oroszlán, és te attól ijedtél meg, és ő csak azzal azonosítja be, hogy hát te hülye vagy, nem vagy normális, mert reagáltál így, akkor azt fogja mondani, hogy menjél egy klinikai szakpszichológushoz, mert nem vagy normális. Holott, ha te láttad azt az oroszlánt, és attól megijedtél, akkor pont, hogy nagyon normális vagy, az nem lenne normális, hogyha nem ijednél meg egy oroszlántól egy ilyen váratlan helyzetben. Oké? Tehát ezt külön kell venni. Mi a helyzet? Az okoskodó világ, meg az okoskodó mai emberek, azok nem látják a te oroszlánodat. Hát, főleg nem, ha bent van, mert ugye az egónak nevezzük sokszor. Oké? Nyomógombok bekapcsolódnak. Tehát ez eleve sok esetben láthatatlan. De tegyük fel, látható verzióban élünk, ott van az oroszlán, csak éppen ő nem látta, mert már elment addigra. Mennyi ilyen eset van? Hogy a másik nem látja, amitől megijedtél, mert már rég elmúlt. És akkor magyarázhatod, hogy dehogy itt volt, és akkor vagy kiröhögnek, de hogy volt itt, vagy nehogy Isten hisznek neked ilyen picike százalék. Na most, aki nem hisz neked, és nagyon okostóni, mert fogalma sincsen arról, hogy mondjuk oroszlánok járnak kelnek akár a betondzsungelben is, de te pont találkoztál vele, most az oroszlán szabadon behelyettesítő bármire. Egy démon, egy régi emlék, egy belső akármi, egy triggergomb, egy akármi. Tehát igenis, van az, amikor mondjuk meglát valaki egy mentőautót, és neki 10 évvel ezelőtt dolga volt egy mentőautóval, és ez beakadt neki, újra fogja regresszálni azt az állapotot. Ez meg a pszichológia. Így működünk, ez a tudatalattunk. Ezt most kicsit félretéve, tehát ilyenkor vannak ijedelmeink. Aki ezt nem látja, és szuper okos tóni, az azt fogja mondani, hogy te nem vagy normális. Mire ijedtél meg? Nincs is itt semmi. Persze, mert az ő szemében nincs itt semmi, vagy ő nem ismeri fel, és itt nem mindegy, hogy hisznek neked, vagy nem. Ez a támogató közeg. Én ezért mindig hiszek, és aztán meglátjuk, hogy mi az, ami. Ez az alap, mert a személyes valóság és az objektív valóság az eltérhet egymástól. És ezt kell megbeszélnünk, hogy mitől. De a személyes valóság az mindig igaz. És pontosan ott van a legnagyobb bántalmazás, ez is abúzus, nem csak a fizikai, amikor tudod, ledegradálnak, hogy te hülye vagy, ilyen nincsen. Oké, attól, hogy te nem látod, az nem azt jelenti, hogy számomra ilyen nincsen. Attól, hogy te nem félsz a darástól, én lehet, hogy rettegek. Vagy fordítva. Tehát mindenkinek a személyes valósága alapján épül fel a saját ijedelmi és biztonsági rendszere is. Lehet, hogy te utálod azt az illatot, engem megnyugtat. Az az én biztonsági rendszerem lesz. Lehet, hogy te félsz úszni, én imádok. Engem az feltölt, téged megöl. Ugyanaz az objektív dolog, ami személyes valóságunkban máshogy tükröződik le, mert másba szocializálódtunk, mást értünk meg, mások a készségeink, mások a képességeink, más emlékek tapadnak hozzá, és leginkább a más emlékek tapadnak hozzá. Soha senkinek nem lesz 2 ugyanolyan emléke. Tehát ezt már csak ez alapján is nagyon el kell különíteni. És hogyha valaki azt mondja, hogy te nem reagáltál normálisan, mert mi az, hogy megijedtél egy darástól, ami nem is volt ott, ja, számára. Oké? Akkor te menjél egy klinikai szakpszichológushoz, mit fog csinálni ez az ember? Van egy téves reakciód, egy nem normális reakciód, tehát az agyad nem működik jól, tehát ki kell mosni, tessék itt a gyógyszer. Nem. Innentől kezdve fogsz elmenni félútra. És nagyon sok ember az itt szokott elveszni, mert egy tudomány az nem azt vizsgálja, hogy volt-e ott oroszlán vagy sem, hanem az azt vizsgálja, hogy az az amplitúdó, ami megengedett egy normál szintre, te miért léptél túl, te ne lépjél túl, dis, mennek leszedálni. Holott az okokat kell, már Buddha is megmondta, csak hogy nem én vagyok itt az okos, az okokat kell megszüntetni. Na most, hogyha egyszer arra járt egy oroszlán, vagy egy darázs, de ott már nincsen, akkor te nem fogsz pánikreakciót adni minden utána lévő 5. percben. És ez a téves beazonosításnak egy nagyon nagy alapja, hogy azért, mert egyszer felsikítottál egyébként jogosan, akkor te már nem vagy normális. De normális vagy.
Pontosan attól vagy normális, hogy reagáltál valamire, ami egy veszélyhelyzet. Álljon meg a menet. Itt vagyunk az életben. Az ego az arra van, hogy megvédjen téged. Valamitől, ami számára veszélyes. És az fog reagálni. Az ego, ami beépített üzemrendszerünk arra, hogy féljünk. Hogy félelmet generáljon, és a félelemből üs vagy fuss alapon cselekedni fogsz. Ha jön egy medve az erdőben, akkor pont ebből lefagyás van, üs vagy fuss, vagy lefagysz és megesz, vagy az van, hogy kurva gyorsan eliszkolsz, még akkor is, hogyha semmi esélyt nem látod a menekülésnek, és ennek a végén lesz az, hogy mégiscsak megmenekülsz valahogy. Egyszerűen csak, tehát nem volt egy stratégia a fejedben, spontán, lélekjelenlét, tehát itt teljesen más dolgokról beszélünk, mint egy pszichológiai, normál elmeműködés. Ezek túl vannak a normán, ezek olyan helyzetek ugyanis, amik hirtelen helyzetek, kiszámíthatatlan helyzetek, ez a káosz. Na most az átalakulási folyamatban, amikor belülről alakulunk át, vagy akár elvesztesz egy munkahelyet, vagy ebben, ezek a dolgok, amik megborítják a kiszámítható, tervszerű akármit, ezek káoszt eredményeznek. Most a káosznak pontosan az a lényege, hogy át fogsz alakulni, és hatni fog rád. Tehát a káoszban eleve nem fogsz normálisan reagálni, mert éppen ez is felborul. A káosz az egy ijedelmet jelent. Tehát nem vagy nem normális akkor, hogyha másképp reagálsz, akkor lennél nem normális, hogyha ugyanúgy reagálnál egy ilyen helyzetbe. Kérdés, hogy kivel beszéled meg? Itt van, lehet nagyon kártékony, hogyha olyan emberrel, aki ezt nem látja, és nagyon támogató, segítő és gyógyító, hogyha olyan emberrel, aki ezt látja. Tehát nem mindegy, kivel beszélünk róla. Ugyanis az egyik beleragaszt a traumádba, és még meg is bélyegez, hogy hülye vagy, mert nem érti az egészet. Mert ő se a darazsat nem látta, se a medvét nem látta, és ne Isten még csak arról sem tud, hogy valójában veled most az a helyzet, hogy káosszá vált az életed. Mert ez kívülről nem látszik. És ezt nem tudják beazonosítani. Azt mondják, hogy jaj, hülye vagy, túlreagáltad. Igen, ha rendben lenne az életed, és ne Isten túlreagálod, akkor úgy megvan, tényleg csak egy darázs volt az, amitől megijedtem, már is visszanyugszol. De ha egyébként éppen az életednek a legfőbb területei bomlanak össze, szociális háló, fizikai biztonság, fiziológiai biztonság, érzelmi, mentális, hitbéli, tehát, hogy van egy csomó, és ezek a nagy krízis helyzeteknek az összes, ez az átalakulásán keresztül fog menni. Na most, hogyha egyetlen egy szőnyeget vesznek ki a lábad alól, már azt is megsínjük. Hogyha mind az öt lényegit, akkor az imádkozol kb. Ja, csak éppen ebben a helyzetben ugye a hit is be van törve, és akkor kihez imádkozok. Na, szóval ezeket kell visszaépíteni, mert hogy akkor az egy óriási krízis helyzet. És létezik a krízis helyzet. Tehát különbséget kell tudni tenni eleve a reakció mind krízis helyzetben lévő reakció, meg mind nyugalmi állapotban lévő reakció között. És ha olyan emberrel beszéled meg, aki nem is látja a te hátteredet, nem látja, hogy érzelmileg hogy vagy, hogy mik a te valódi realitásaid, a belső személyes megéléseid a saját életedben, mik történnek veled, akkor ők tévesen meg fognak bélyegezni valamiben. És azt mondják, hogy menjél el oda, ahol kimossák az agyad. Nem, az agyad nagyon jól működik. Jelzett valamire, ami neked egy nagyon fontos dolog, hogy most elveszítesz valamit. És minden veszteség élménynél az ego csinál egy utolsó reakciót arra, hogy én ezt nem akarom elveszíteni, és csinál valami kurva nagy hülyeséget. Azért, mert nem fél a veszteségtől. És utolsó pillanatában még vissza akarja ezt. Az is egy veszteség élmény az egónak, hogy szintet lépek a fejlődésembe. És én nagyon sok embernél láttam ilyet, és tapasztaltam ilyet, és itt van az, hogy résen kell lenni. Akkor nekem este kávé. Úgy, hogy egyébként imádnak, tisztelnek, de akkor az egyszer pont nem. És amikor felismered, ez nem rólam szól, ez az egótomból, mert most éppen össze akarja törni azt a valamit, ami túl segíti arra a következő szintre. De ha ez sikerül, és neked is sikerült, rájöttél arra, hogy hoppá, ez tök gáz volt ez a reakció, de amúgy nem ilyen vagyok. Mitől volt bennem ez a reakció? Kipukkant valami. Egy bombarobbanásnál igenis lesznek eltérő reakcióink. Legyen az ritka. Fényévente egyszer, de létezik.
Na most, hogyha valaki ennek a létezését, és akkor itt van a kedves tanácsadó, menjél most ki az agyadat, és vegyél be gyógyszert, nem. Te nem mindig reagálsz így, nem mindig van sorozatos pukkanás, egyetlen egy elszakadás élmény, a gyászban ez benne van, és reális a gyászod, mert ebben vagy benne, éppen szakadsz el baromi sok mindentől, élethelyzet, családi státusz, akár hozzáállások ne továbbja, önmagadban lévő hitrendszerek, tehát ez mind-mind a gyásznak része, rengeteg elszakadás van. Aki ebben nincsen benne, ez nem fogja érteni, legfőképpen azt nem, hogy ez még csak nem is lineárisan történik. Tehát nem az, hogy ma akkor ez van, holnap ez lesz, hanem ugye össze-vissza. Tehát az ilyen nagy okos emberek, akik nincsenek ebben a helyzetben, de még csak nem is voltak valahogy, hogy ezzel együtt tudjanak érezni, akkor azt fogják mondani, hogy hibbant vagy és nem vagy normális. Mert nem ismerik fel, hogy ez egy bizonyos lelki folyamatnak az abszolút velejárója. Kevesen ismerik fel a lelki folyamatokat, mert egyre kevesebb ember él lelki életet. És egyre inkább megyünk át ide. Mossuk ki az agyunkat, legyünk robotok, és akkor tök jó, vegyél be egy gyógyszert, és lehetőleg ne reagáljál soha többet így. Igen, meg is övöd a lelked. Rendben van ez a reakció. Utána lehet bocsánatot kérni, utána lehet kitisztázni, baromira nem örül senki se egy olyan reakciónak, ami kellemetlen mindenkinek. De ez az emberi, bassza meg. Nem robotok vagyunk. Pont ez a lényege. Pont ez a lényege. Tehát, ha egyszeri egy ilyen reakció, egy pánikreakció, az teljesen rendben van. Lásd, mi az oka a pánikodnak, azt kell megszüntetni. A félek a darazsaktól, akkor fújjam őket le, kerüljem el messziről, mit tudom én. Tök jó, hogy szólt a pánikom, hogy én valójában ennyire félek, és hogyha én itt maradnék közöttük, akkor én most nagyon-nagyon rosszul érezném magam, félnék, rettegnék. Nem jó. Ugye az ego az a túlélésre van beállítva. Nem jó helyzet. Cselekedj valamit. Menj odébb, vagy fújj le őket. Üss vagy fuss. Medve. Ugyanez. De ha te benne maradsz egy ilyen helyzetbe, szorongva, és hagyod, hogy agyon csípjenek a darazsak, na az mennyire normális cselekedet, már nem azért a 10 fillérért. Az a nem normális, és akkor leszedálják az agyadat, hogy darázs nincs is. Nem is fáj a darázstípés, és ebbe hal bele valójában az ember. Tehát ez az, amit nem csinálunk ennek a szempontjából. Hogy a világ ezt csinálja, nagyon sajnálom, mert tényleg ott is tart, ahol tart. Az érző lények és az érző lelkek emiatt szűnnek meg. Érezni jó, és szívből, az az emberség. És hogyha te érzed a pánikodat, az éppen olyan valid és valós, mint érezni a szeretetet, a szerelmet, az örömöt, csak hogyha az egyik nincs megengedve, akkor másik se lesz belőle. Ezért van nagyon sok embernek nagyon szürke élete, miniatűr amplitűdökkel, vagy amplitúdokkal, mert nem is élnek. Tehát ezt vállalni kell a kockázatot. Legyógyszerezett elmében nem fog menni, ez az egyik. A másik pedig a klinikai szakpszichológus egy ilyen helyzet mit csinál? Azt mondja, hogy betegségtudatod van, hogy te hülye vagy, béna vagy, és elkezdi kimosni az agyadat. Mi ebben a baj, és én most nem arról beszélek, akinek tényleg szüksége van erre, jó? Tehát tegyünk különbséget. Hanem arról beszélek, hogyha neked ez egy egyszeri reakció volt, egy számodra valós okból kifolyólag, amit lehet, hogy a többiek nem értenek, de az neked egy valós ok, lehet, hogy a többiek nem félnek a darástól, de te igen, úgyhogy neked ez egy valós félelem, és nem vitatkozunk a szubjektív valóságokkal. Én nem foglak meggyőzni arról, hogy hülyesség félni a darástól, mert ez a másik, aminek nincs se eleje, se vége, és amikor valaki meg akar győzni valamit, hogy te ne érezz félelmet, mert hát baszki, érzel, pont, tiszteljük az érzéseinket. Ha én megkapom azt, hogy félelmet érzel, akkor engem egy dolog fog érdekelni. Hogy tudom én megnyugtatni benned ezt a félelmet? Menjünk odébb a darazsaktól, akkor menjünk odébb. Fújjuk le. Nem fogom azt mondani, hogy ne félj attól, amitől rettegsz. Az a kognitív diszonancia, az, ami ellene megy mindennek. Az a beteges. Az egy erőszak. Az egy elnyomás. Ne félj attól, amitől félsz. Nem. Félj attól, amitől félsz, de cselekedj, hogy ne maradjon benned a félelem. És erről szól az ijegység, meg ez a félelem cselekvésre visz. Nem agymosásra van szükség, hanem cselekvésre. És agyat mosni annak kell, akinek hiba van az agy működésében. Jó, most nagyon sok ilyen van, ez most mindegy, de
Az pontosan ez az azonosítás, meg a téves beazonosítás, hogy egy darab pánikreakció, egy darab nagy hiedelem miatt, ami nem egy mindennapos történés, az normális. És ezt általában azt fogja tudni, aki látott ilyet milliót, például én ezért tudom felismerni, hogy amikor szintlépések vannak az életben, én millió ilyennel találkoztam. És lehet, hogy valaki nem, és azt mondja, hogy meghibbant a másik, mi ez az agresszív izé. Ez egy tök normális dolog, ha félek attól, hogy elveszítem azt a státuszomat, ami most lesz, és az utolsó pillanatban mindent el akar követni az ego, hogy ez ne történjen meg. És akkor ne Isten, lehet, hogy dürohom is van azzal. Igen. A gyászban ez benne van, mert a gyász az a veszteségélményről szól, és a veszteségkezelésről. Az a nem mindegy, hogy utána felismered-e, hogy hülye voltál, vagy se. És az a nem mindegy, hogy ez minden nap megtörténik, vagy mondjuk egyszer megtörtént, és már nagyon megbánod. Ezzel lehet beazonosítani, hogy az elméd rendben van-e. De vannak helyzetek, mint ahogy van sorshelyzet is. Ezek nem tervszerű dolgok. Ez az önálló élménye a saját lelkednek, aki egy élő lény benned. Tehát annak mossuk ki az agyát, akinek hülyeség van benne. Egy darab reakció arra, hogy menekülj, mert veszélyhelyzetben vagy, az a legnormálisabb dolog. Nem szabad elfojtani. De tudni kell, hogy tud töréseket okozni, hangosan sikítok attól, hogy megijedek, valakinek bedugul a fületőre, azt tudom mondani utána, hogy bocs, azért volt mert, vagy ne haragudj. De attól még az kijön. Ráadásul nem is tervezett módon. Ugye megijedsz, akkor lesz egy reakciód. Tehát nem tervezett, hogy sikítani fogsz, hanem ez megtörténik. De ez rendben van. Tehát ennek ez a lényege. Tehát ami nagyon-nagyon nagy lényeg ettől, hogyha neked van egy pánikreakciód, az nem azt jelenti, hogy te hülye vagy, meg béna vagy, hanem az azt jelenti, hogy van egy olyan valós ijegység benned, a saját személyes valóságodban, amit nem biztos, hogy bárki más fog érteni. De attól az még valid. Tisztelni kell az érzéseket. Ez az egyik. 2, ha bárki más elkezdi neked elmondani, hogy ez nem stimmel, akkor az a baj, te is el fogod hinni magadról egy idő után, hogy te hülye vagy, na és onnantól kezdve tényleg az is leszel. Tehát ezért nagyon óvatosan az, hogy mikor és hogyan megyünk mindenféle ilyen tudományos szakpszichológushoz, aki majd nagyon jól fogja neked megállapítani, hogy miért is vagy te hülye. Én azt szeretem megállapítani, hogy miért is működsz te jól. Hogyan működsz jól. És hogy az, ami van benned, az mitől oké. Mert nem tud nem oké lenni. Olyanok vannak, hogy nehezítenek, akadályokat csinálnak, hogy minták, hogy ismétlődnek, hogy ki kell ebből jönni, de az is oké, mert ott van benned. Tehát mindaz, ami van, az oké. Olyan nincs, hogy nem oké. Olyan nincs, hogy te nem vagy oké. Itt ülsz, létezel, oké vagy. Tehát ha egyszer innen indulna el a világ, akkor már mindenki meg is gyógyulna. 5 év múlva talán, úgyhogy ezt sem tudom, mikor fogom valaha is feltölteni, de talán 5 év múlva fel lesz töltve, talán hamarabb is megölnek, de nem baj. Szóval a lényeg, hogy oké vagy. És oké a reakciód. Úgyhogy, és ez nem más, mint szeretet és önszeretet. Az pedig sem nem a gyógyszerekben lakik, sem nem a szakpszichológusoknál lakik, sem nem bizony, hanem itt. És hogyha ezt felélesztjük, és ezt érzed, hogy oké vagyok attól, hogy ilyen reakcióm van, akkor már is rendben van, és mi történik? Megnyugszol. Ugye érzed? Ja, ha megnyugszom, akkor tudok normálisan működni. Hoppá, ez a célom? Ja, tehát akkor valójában a megoldás az nem valami dilibogyó, hanem a szeretet, meg hogy önszeretet. És én az önszeretetet most ébreztem azzal, hogy most már érződik a melegség benned. Én nem tudom, itt nem látja senki se, de hogy mosolyogsz mögötte. És ki ébreszti ezt? Én. Beszélek hozzád. Bármit is mondok, szeretetből jön. Validállak. Leokézlak. És azt mondom, hogy jó vagy így. Csak a szeretet tud ilyet mondani. Minden más az azt mondja, hogy vagy szar. Ami szeretet, az azt mondja, hogy vagy jó. Az ijegységeddel együtt. Azzal, hogy együtt, hogy csináltál hülyeséget. Megünnepeljük, hogy hülyeséget csináltál, ember voltál, és ezt légy javíts ki. Mert az meg még emberibb. Ennyit tudunk csinálni, de ennyit meg is teszünk. Szeretet benned, és nyugodtan már meg is tudod csinálni, amikor ez az önszeretet felébred. Tényleg, bocs, hogy hülyeséget csináltam, ne haragudj, hogy tegyem jóvá. Nem ez a legszebb eszköze. Mint inkább elszaladni, sunnyogni, és de béna voltam már megint.
súlykolni magunkat. Hát hú, de előrébb leszünk attól. A helyzet is beragad, te is. Szóval, és ehhez kell valaki, nem egy olyan valaki, aki nem érti a helyzetedet, nem ismer téged, innentől kezdve nem is szerethet, mert a szeretetnek ez egyik nagyon nagy összetevője az, hogy kell, hogy ismerettel rendelkezzen a másik. Nem tudsz olyat szeretni, amit nem ismersz. Én ismerlek. És jé, szeretetből beszélek. Nyilván már ismerlek is, mert látom a belsőt, mert együtt vagyunk ebben. De tudom azt neked mondani, hogy vagyok én. És el is tudom mondani, hogy miért. Na, ez a szeretet. Hogy mondhatnék mást is, de nem azt csinálom. Vagy ahogy Feldmár András mondja, még ezt így ide szúrom, számára van egy csomó ilyen szeretet meghatározás. Ő azt mondja, hogy bánthatnálak, de nem teszem. Ez egy nagyon cuki megfogalmazás egyébként, mert ez azt jelenti, hogy ki vagy szolgáltatva nekem, mert ismerlek. Csak nem fogok vele visszaélni, mert szeretlek. Tehát én is mondhatnám azt, hogy mekkora egy sutyerák voltál, hogy így reagáltál, de már ezt mondtad magadnak eleget, most én miért álljak oda mellé? Én azt szeretném, hogyha azt látnod, hogy mindennek ellenére, hogy emberi vagy, tehát néha hülyeségeket csinálsz, én is, és ki nem, oké? Ebben egyek vagyunk, emberek vagyunk. Mindezzel együtt minden oké. És javítsuk ki, simogassuk meg azokat a dolgokat, és legyen cserébe a tapasztalás miatt még jobb, mint lehetne, vagy mint lett az előbb. Tehát használjuk fel arra, hogy sokkal jobb legyen, ne pedig menjen át mínuszba. És ez a szeretet. A szeretet él, nőni akar, fejlődni akar, és nem dilibogyó, és nem rátukmálás, hanem ott kezdődik, hogy elfogadás. És nem csak téged fogadlak el, hogy az vagy, aki így reagál, hanem elfogadás ott kezdődik, hogy van az az élethelyzet, és van az a pánikhelyzet, amiben ez fog bekapcsolni, hogy sikítasz, és nehogy Isten azzal megbántasz valakit. Van ilyen. Még akkor is, ha a másik nem látja azt, hogy mi ennek az oka. Mert a valós okok, és itt jön a személyes valóság és az objektív valóság közti nagyon nagy különbség, de a számodra valós okok, azok bent zajlanak leginkább. És azt senki nem látja, hogy mi van bent. Én is azért látom, mert egy ide ismerek, és megmutatod, és izé. De nincsen se a homlokod réva, se az arcod réva, se sehova. Úgyhogy soha nem is fogja senki látni. Úgyhogy vigyázz, hogy kitől kérsz tanácsot, mert aki téged nem lát, az nem fog jó helyre vinni, és nagyon fontos az a felelősség, hogy elrontod-e az életed, vagy kijavítod. És ez pontosan ezen múlik. Úgyhogy vigyázzunk a téves beazonosításokkal, ettől óvok mindenkit. És a tudomány az nem a beazonosítást segíti, a legtöbbször téves beazonosításban van még. Én is a saját lánykorom, hogy derült már ki, meg mennyi idő után, meg ilyenek. Pedig ott van a tudományban. A tudomány az abban segít, hogyha valami nem stimmel, mechanikai módon azt tudja rendbe rakni. Köszönjük, hogy van, és köszönjük, hogy vannak eszközei. De egy egyszerű ijegységet például, azon nincs mit gyógyítani. Az meg kell ölelni téged, és akkor szeretet gyógyít. Pont. Azt kell gyógyítani, hogyha tényleg elmentek otthonról. De lehet, hogy azt is csak szeretni kéne, és meggyógyul magától. By the way. Tehát a tudomány az nagyon jó dolgokra, de nem jó más dolgokra. És a szeretetet soha nem fogja se helyettesíteni, se pótolni. Egyszerűbbé tud tenni dolgokat. Köszönjük, hogy rövidíti az utat. De ha kimarad az összesből a szeretet, akkor ez olyan, mintha beülnék az autóba, lenne benzin, csak nem oda mennék, ahova szeretnék, hanem egyenes, vonalú, egyenletes mozgással követném, ja, persze automata, robotpilóta, ahelyett, hogy élvezném azt, hogy juhú, lehet kanyarogni, szedhetek virágot, magát az életet. Szóval, hogy mit, mennyire és hogyan egyszerűsítünk le, azzal azért vigyázni, mert pont a lényeg szokott kiveszni, és megijedni ér, és én azt mondom, hogy akkor most légy büszke arra, hogy túlélted, csináltál egy hülyeséget, túl van élve, rájöttél, megbántad, de azt is tudod, hogy ez okkal volt, azt is tudod, hogy nem mindennapos, és itt jön az, hogy következő lépésben, éljen, gyakorolhatom a megbocsájtást magamnak, meg a helyzetnek, micsoda gyönyörű következő érzés, hová visz ez a pánik, van egy pánik, van benne egy agresszió, van benne egy ijedés, van benne félelem, van egy kis önostorozás, mennyi érzelem, nem? Aztán van benne elfogadás, most beszélünk arról, akkor ott már is van a melegség, önszeretet, tényleg megnyugszom, nyugalom, lesz benne az, hogy ez a valaki is itt szeret engem, hát ilyenekről beszél, megtart, akkor van egy szeretetkapás,
van egy csomó kitágulás, már ebbe is megyünk fölfele, mint érzelem, és akkor egyszer csak jön abból, hogy de jó, hogy csinálok ebből még többet, még jobbat, még szebbet. És már itt is van az, hogy köszönöm, hogy megbocsájtatok magamnak. És köszönöm, hogy bocsánatot kérhetek attól az illetőtől, akit esetleg megijesztettem ezzel a saját aktuális, nem normális viselkedésemben, ami egy ijegységhez igenis normális, de egy átlag élethez meg nem normális. Tegyünk különbséget. De neked ott volt egy ijegységed. Itt a kérdés magadtól az, hogy mitől ijedtem meg annyira, hogy így reagálják. Ez innentől kezdve az a belső rész, amit azért kell kitisztítani, mert különben visszajön, de azért tudni kell azt, hogy azért ez nem egy mindennapos dolog. Tehát tök sok gyönyörű érzelmet hozott be ez az egy darab dolog, ha belegondolsz. Erről szól az emberi lét. És aki azt mondja, hogy sikáld ki az agyadat a gyógyszerrel, az pontosan azt csinálja, hogy ne legyenek érzéseid. Jelentem, nagyon nehéz érzéssel együtt élni. Piszok nehéz, ezt te is tapasztalod, én is. Rohadtul tud fájni. De mondok még valamit. Érzés nélkül meg szar élni. Ezt pedig szintén azért tudom, mert olyan emberek is megtalálnak. Nem jó nekik. Nem jó nekik reggel felkelni. Nem jó nekik, hogy nincs életcég. Nem jó nekik, hogy látják ezt az érzelmi amplitúdot, és te is innen jössz, szuper, köszönöm, hogy mutatod. Na látod, és akkor elindulsz, akkor már tudod is mondani, hogy sokkal jobb ez a nagyobb amplitúdot. Kicsit ijesztő, mert nem ismerted előtte, de hogy mennyivel élettelibb. Vagy majd azt akár el is mondhatod, hogy miért jobb. Én azt látom, hogy jobb, mert utálják az emberek azt a szürkeséget. Mert sorvaszt. Ugye? Oké, akkor így tudom, mert én nem voltam még olyan állapotban, úgyhogy én csak így kitalálom azok alapján. Meséltek, köszönöm szépen, hogy visszajelzed. Ez az amplitúda, ez meg élet. Mert itt van egy örömszint. Oké, ez az ára a fájdalom. De nézd, mennyi öröm. És ebben nincs se fájdalom, se öröm. Kiesik itt a lényeg. Ezért megyünk, ez a boldogság itt van. Mindenki boldog akar lenni, csak elfelejti, hogy ez föl kell mászni ide. Ja, meg az, hogy fölmász ide, ahhoz innen vissza kell pattanni alulról. Szóval van itt amplitúda, de lehet bírni. Gyönyörű. Egy sorsból élt élet, az nem könnyű, de szép. Egy meg ilyen, az meg lehet nagyon könnyű, de vacak. És ez a nagy különbség. Gyógyszer, érzelmek. És Matrix, piros vagy kék bogyó, te döntesz. Az lesz, amit döntesz. És van az egyikből átmenet a másikba, azt hiszem ezen az úton vagyunk, ahogy most mutattad is, hogy igen, innen ez kitágítva, és ez ezzel jár. Gratulálok neked, köszönöm, hogy pánikhelyzetben voltál, ez egy jó nagy vizsga, már vannak is érzelmeid, na de mennyi? Oh yeah.